Gyönyörű vagy. Kedves vagy. Okos vagy. Vicces vagy. Egyedi vagy. Méltó vagy a szeretetre és a gyengétségre. Sosem vagy túl sok, mindig annyi, amennyi kell. Értékes vagy. Egy rózsaszál, egy gyöngyszem, egy csodálatra méltó ember. Értékesebb vagy, mint amit valaha gondoltál volna magadról. Értékesebb vagy, mint a táska, amit hordasz, a cipők, amiket viselsz, vagy a kozmetikai szer, amit használsz. Értékesebb vagy, mint azok a nők, akiket irigyelsz, vagy azok a férfiak, akik megkaphattak volna. Értékesebb vagy, mint az árcédula a ruhádon, a jegy a matek dolgozatot tetején, vagy a követőid szám a Twitteren. Mindegy, mivel foglalkozol, mindegy, minek gondold magad. Lesz tanuló, tanár, orvos, ügyvéd, virágkötő, cukrász, álláskereső édesanyja, mindegy, hogy mi, de fontos vagy. Mert azt, amit csinálsz, azt senki más nem tudja úgy csinálni, ahogy te. Belenézel a tükörbe, és azt látod, hogy súlyfelesleg van rajtad? Sovány vagy, esetleg kicsik a melleid? Vagy ráncos vagy, és be van esve a szemed? Soha nem néztél ki még ilyen jól, mint ahogy most kinézel. Akár szereted magad és az életedet, vagy úgy érzed, hogy neked semmi sem sikerül, és darabokra hullik az életed. Akár úgy érzed, egy igazi győztes vagy te vagy a világ legnagyobb hibája. Függetlenül attól, hogy mit gondolsz magadról, a valóság az, hogy megérdemelsz valakit, aki képes lesz feladni érted az életét. Tudod, bármibe vágsz vele, hogy megvalósítsd az álmaidat, kritizálni fognak. Minél sikeresebb vagy, minél ügyesebb, minél gyorsabban haladsz a célod felé, annál jobban fognak kritizálni. Nem küzdesz azért, hogy megvalósítsd az álmaid, más arra fog használni téged, hogy megvalósítsd az övét. Először nem figyelnek rád, majd nevetnek rajtad, később pedig csodálkoznak, mert győzöl. Látod, hatalmas vagy, erős és tehetséges. Gondolj azokra, akiket tisztelsz, akik valaha elértek valamit az életben, amire vágytak. Ugyanaz a hatalom, ugyanaz az erő van benned is, minden egyes részedben. Benned van az a nő, akivé szeretnél válni. A te felelősséged, hogy ezt megtaláld magadban, és szabaddá tedd. Lesznek hangok a fejedben, amik megpróbálnak más mondani, de ne higgy nekik. Mondd azt, hogy nem, én csodálatos vagyok. És kérlek, ezt ne felejtsd el.